A mai videóban megpróbálok újra a Steal the Brainroot-ban sokkal jobb brainrootokat szerezni és sokkal több pénzt gyűjteni. Vajon sikerül-e, vagy ellopják az összes pénzt? Nézzük! És újra itt is vagyunk a Steal the Brainroot-ban, ahol leismételtem, és fogok majd van, és próbálkozzál! Ugye jelen pillanatban ilyen brainrootjaim vannak, ugye itt hagytam abban az előzőben, van Mythical, amúgy olyanokat visszoptam előző életásban, hogy elképesztő. Oh my god! Nem! Nem engedem! Jó, kiment, ez az! Megbasszott az egyiket! Mi az? Epic, nem, ezt nem lehet megbasszni ilyenkor. Ez az, én megbasszom. Én megvettem, bro. Ah, yes!